áldás békesség! Boldog új esztendőt kívánunk minden kedves nézőinknek! Önök a Baltazár Dezső Református Általános Iskola híradójának 4. adását látják. Visszatekintünk, mi minden történt december hónapban iskolánkban. Hagyomány szerint minden december elején ellátogat hozzánk a Mikulás. A 3. A osztály táncos mesejátékával köszöntötték a Jópásztor Református Óvoda nagycsoportosait, a Napsugár Óvoda Veszprémi utcai óvodásait és iskolánk alsó tagozatos tanulóit. A Mikulás az első és második évfolyam osztályaiba is betért, ahol csomagokkal és kedves szavakkal köszöntette a gyerekeket. A szentestei istentiszteleten a második B osztály karácsonyi műsorát láthattuk, ahol szép versekkel, énekekkel köszöntötték az ünneplő gyülekezetet. Az adventi időszak minden osztályban mozgalmasan telt. A sok osztályprogram között szerepeltek kirándulások, meghitt beszélgetések, éneklések, kézműves foglalkozások.
egyéb híreink következnek. Hálásan köszönjük azoknak a tanulóknak, szülőknek, ismerősöknek, akik nap mint nap feltöltötték lépéseiket. Ezzel hozzásegítve iskolánkat, hogy a kültéri pingpongasztal és az 1 millió forint után újabb 250 000 forint boldog tulajdonosai lehettünk. A református szeretett szolgálat munkatársai december végén elszállították a szeretett dobozokat és a Nyilas Misipak elnevezésű adományokat. Hálásan köszönjük minden kedves adakozónak a segítségét. Az adventi gyertyagyújtás városi rendezvényén iskolánk énekkara és tanárai énekeltek Tóthné Tóth Anikó vezetésével. Az angyalkórust Szóráli Márta kísérte gitáron. Harmadik osztályosaink adventi imasétán vehettek részt. Köszönjük a gyülekezet tagjainak megvendégelésüket! A téli szünet előtti napon az ebédlőben kakaópartit tartottunk, ahol meleg kakaót és friss kalácsot kapott minden diák. A templomban közösen énekeltük ismert adventi és karácsonyi énekeket. Német nyelvcsalogatót tartott német szakos tanárunk a 3. A és a 3. B osztályokban. Az 5. évfolyam emelt angol csoportjában Csatári Fanni, a Debreceni Egyetem angol-német tanári szakos hallgatója tartott rendhagyó karácsonyra hangoló tanórákat. Sok színes programmal várta tanulóinkat december hónapban is iskolán könyvtárosa.
Szeretettel hívjuk és várjuk az érdeklődő nagycsoportos gyerekeket és szüleiket iskolaváró alkalmainkra. Először január 15-én szerdán 17 órától tartanak szülői tájékoztatót, ahol megismerhetik intézményünket az érdeklődők. Karácsonyi angol dalversenyen vett részt iskolánk 15 tanulója. A 6.-7. osztályokból a Last Christmas dalukkal első helyezést éltek el. Következő adásunkat február hónapban láthatják. Beszámolunk arról, hogyan élték meg 8-os tanulóink az írásbeli felvételit. Hogyan ünnepeltük meg a Magyar Kultúra Napját, a farsangot és a házassághetét. Meglepetésként farsangi vakiparádéval is készülünk. Híradónk végén megköszönjük megtisztelő figyelmüket. Tartsanak velünk a következő adásunkban is. Viszontlátásra, áldás békesség!